Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és egy rapid tesztünk lesz, amelynek alanya a Poco X8 Pro, hát rá van írva dobozra, szóval nem óriási meglepetés. Itt van a kezemben is a készülék egyébként, és ez, hát a helyzet az, hogy ez egy elég jól eltalált telefon, van benne néhány kompromisszum, van benne néhány idegesítő dolog, de összességében azt kell mondjam, hogy a Xiaomi ezzel a Poco almárkával sokat szóra tesz le egy nagyon jó árértékarányú készüléket az asztalra, mint ahogy az most is történt, és hát szeretném nektek elmondani, hogy kapásból azt, hogy ez mennyibe kerül. Na most ez egy nagyon érdekes dolog, mert Magyarországon tök jó ára van, 130 000 forintért kapod meg a telefont. Ha kinézel külföldre, akkor országonként iszonyatosan változó. A németeknél 450 eurót kérnek érte, ami egy kicsit sok, az olaszoknál viszont csak 340 eurót, ami megint csak nagyon jó ár. Szóval nagyon függ a megítélése a telefonnak attól, hogy hol veszed meg, de ha egy jó árcédulát találsz, akkor igazából mindenképp érdemes vetni rá egy pillantást, hogyha a középkategóriában keresel új készüléket. Mert a Poco X8 Pro az egy ízig-vérig középkategóriás telefon, de van egy-két tök jó tulajdonsága. Na kezdjük azzal, hogy néz ki. Nem különös. Tehát, hogy ez egy teljesen átlagos méretű, kialakítású, vastagságú és formavilágú telefon, ami azt jelenti, hogy van egy 6,59 hüvelykes kijelző az elején, ez egy OLED kijelző, ami 120 Hz-es frissítésre is képes, de hát ugye nem LTPO, szóval főleg 60-90 és 120 között váltogat, és amiben jó, az az, hogy tök jó a fénysűrűsége, mert mi műszer alatt ilyen 3500 nit körül értéket mértünk, illetve ami még szintén jó benne, hogy 3840 Hz-es a PWM, ami azt jelenti, hogy ha te érzékeny vagy fejfájás ügyileg erre a villódzásra, akkor a Poco X8 Pro nem fog neked migrént okozni. Ha körbeforgatod a telefont, akkor azt lehet mondani, hogy nagyon szép vékony kávákat kapott, tehát hogy tényleg teljesen kitölti a kijelző az előlapot. Oldalt egy nagyon pici kis formai gag, hogy pirosas lett a bekapcsológomb, hátul pedig 2 darab kamerát látsz, mindenféle különösebb felirat és egyéb handabanda nélkül, tehát ez már látszik, hogy nem a kamerán lesz a fókusz, de azért megvan a 2 szenzor, ugye főkamera és ultraszéles. Ami még lényeges, hogy ugye sztereó hangszórókkal operál a telefon, vagyis alul van egy dedikált hangszóró, felül pedig a beszéd hangszórót használja a multimédiás tartalmakra is, egyáltalán nem szól rosszul, jobban szól, mint ahogy vártuk, szóval, hogy ebből a szempontból sem teljesít alul, viszont csak 2 pundolás a Type-C, 2 nanoszimet tudsz betenni a SIM-tálca helyére, és ami ugye az első, hát mondjuk azt, hogy húsba vágó kompromisszum egyeseknek, hogy nincsen eSIM támogatási lehetőség benne, vagyis külföldön csak fizikai SIM-kártya segítségével tudsz megoldani egy lokális cuccot. De összességében azt lehet mondani, hogy ez egy korrekt készülék, nem különleges, de a célnak megfelel. Na most, amiben nagyot gurít a Poco, és ez jellemző egyébként a Poco termékekre, az a hardware. Az alapkiszerelésünk, ami ugye ezen az árponton megy, mint amit említettem, az 8 GB RAM-ot tartalmaz csupán. Nem mondom, hogy ez szűk, mert igazából nem éreztük a hátrányát sehol, de hogyha hozzávesszük, hogy sok évig kap majd támogatást, akkor lehet, hogy a termékciklus végére már egy picit kevés lesz az a 8 GB, de ez, hogy mondjam, egy ilyen árból fakadó kompromisszum, és az alapkiszerelésben 250 GB a belső tárhely, ami viszont sok mindenre elég, de ami ennél fontosabb, hogy milyen a vas benne, és az egy Dimensity 8500 Ultra, ami ebben az árkategóriában hát gyakorlatilag a legerősebb gép, amit vásárolhatsz. Ez azt jelenti, hogy tényleg döccenés nélkül megy rajta minden. Nyilván össze lehet hozni olyan szenáriót, amikor már megakad, hogyha mondjuk ilyen nagyon durva 3D grafikás játékot játszol, és a háttérben meg telepítget ezt-azt, akkor azért lehet majd érezni, hogy itt kicsit szűk, de összességében azt lehet mondani, hogy nagy általánosságban semmi nem akasztja meg. Ugyanakkor viszont nagy kérdés volt, hogy mit kezdenek a melegedéssel, és a helyzet az, hogy meg lehet annyira izzasztani, hogy már elkezdje visszavenni az órajeleket. A 3D Mark stressztesztjén 74%-os stabilitást hozott, ami egy ilyen közepes eredmény. Szóval nem durva, de mondjuk a nyári kánikulában, hogyha mondjuk folyamatosan navigálsz vele, akkor lehet, hogy már fel fog forrósodni, és akkor vissza fogja venni a kijelzőnek a fénysűrűségét is, meg az órajeleket is, de azért alapvetően azt kell mondjam, hogy ez ilyen normál ügymenetre teljesen rendben van. Tényleg egy erős gép, ami abból is látszik, hogy mennyire gördülékenyen fut rajta az Android 16,
6, amire ugye rátették a HyperOS-t. Hát igen, és ezzel kapcsolatban azért itt a másik kompromisszum. Ugye van ez a HyperOS nevű dolog. Az a MIUI-ból származtatott Xiaomi felület, nagyon sok telefon használja, igazából egyre jobb és jobb. Nem mondom, hogy hibátlan, mert vannak benne még ilyen, még mindig egy kicsit logikailag nem teljesen összeszedett, bizonyos funkciók nem ott vannak, ahol keresnéd, meg ez a 10 másodperces Always on Display, ez továbbra is őrületbe kerget sokakat, tehát, hogy vannak olyan korlátozások, amiket lehet benne utálni, de amit ennél jobban lehet utálni, hogy ahogy kiveszed a dobozból gyárilag, úgy van beállítva a telefon, hogy állandóan bombáz téged kéretlen reklámokkal, és ez rendkívüli módon idegesítő, tehát, hogy minden gyári alkalmazásból belépsz, akkor feljön egy teljes kijelzős reklám, általában ráadásul abszolút nem passzol ahhoz, ami neked szükséged lenne, tehát valami kretén temus izé. Szóval, hogy ez nagyon-nagyon zavaró, és hát ezt ugye a Redmi is csinálják, a Xiaomi csak a Xiaomi nevű telefonjaiból gyomlálja ezt ki, de a jó hír az, hogy van erre megoldás, és erről van egy külön videónk, ahol végigmutogatom nektek, hogy hogyan lehet kikapcsolni a reklámokat a Poco és a Redmi telefonokból, szóval ezt mindenképpen érdemes megtenni már az ismerkedés során. Egyszer kikapcsolod, akkor jó vagy, annyi van, hogy ha jön rá új HyperOS, akkor általában az visszakapcsolja, aztán csinálhatod meg megint, de hogy mondjam, tehát hogy ezt ennyi kényelmetlenséget ezért az árpontért talán el lehet neki nézni, függetlenül attól, hogy rendkívül zavaró. Na most összességében viszont a HyperOS egy kicsi zolt felület, sokféleképpen lehet témázni és testre szabni. Nem mondom, hogy annyira összeszedett, mint egy One UI, amit még ugye a Goodlock-kal még tovább lehet paraméterezni, vagy nem mondom, hogy annyira letisztult, mint egy stock Android egy Pixelen, vagy mint egy Moto, de nem egy rossz felület alapvetően, és ami igazán praktikus benne, hogy csendben a Xiaomi egész ügyesen feltolta az AI szolgáltatások színvonalát, nem csak azért, mert a nyelvi modelleket igénylő AI szolgáltatások nagyon sok kisebb nyelveket is támogatnak, mint amilyen a magyar is, hanem azért is, mert egyébként is a hívás közbeni fordítás, a diktafonból készített leírat, a szövegek átformázása, tehát ezek a nyelvi trükkök ezek működnek benne, és a vizuális AI funkciók is működnek. Nem biztos, hogy annyira szuper lesz az eredmény, mint mondjuk egy Samsungnál, de azért alapvetően a legfontosabb ilyen vizuális trükköket, háttérből eltávolítást, meg képeknek a feljavítását, azt jó hatásfokkal meg tudja csinálni, szóval van benne egy tök korrekt AI. És amit még szintén ilyen HyperOS trükk, és a Xiaomi-nak fönn van az ászlaján egy ideje, hogy nem akarják bezárni a usereket a Xiaomi világába, hanem úgy van kitalálva az ökoszisztéma, hogy abba be lehet vonni Windows és Apple termékeket is. Szóval ilyen szempontból ez az interconnectivity, vagyis összekapcsolódhatósági opció, ez a HyperOS-ben egyre ügyesebb és ügyesebb, és mi csak azt tudjuk mondani, hogy így tovább. És úgy néz ki, hogy a legtöbb gyártó elkezdett nyitni abba az irányba, hogy nem próbálja belegyömöszölni a usereket csak a saját cuccai közé, hanem megadja azt a lehetőséget, hogy más márkájú termékekkel is tudjon a berendezéset kommunikálni. És ez egy jó irány, ezt kell csinálni. Na most nyilván, ahol szűk lesz az üveg nyaka, és amiben a legtöbb kompromisszum van, az a kamera. Egy 50 megapixeles Sony IMX szenzorunk van a főkamera helyén, ami optikailag stabilizált, és hát van egy ilyen futottak még kategóriás 8 megapixeles ultraszéles mellette. Nyilván az van, hogy 50 megapixelben nem érdemes fotózgatni. Egyrészt, hogyha közelebb akarsz menni egy témához, akkor használd a kétszeres digitális zoomot, és akkor valamivel jobb lesz. Másrészt pedig ez nem olyan nagy szenzor, amiből nagyon sok extra adat kiesne akkor, hogyha erőlteted az 50 megapixelt. Szóval hagyjuk, hogy az automatika binneljen. És binnel is, és igazából annak ellenére, hogy ez nem egy ilyen nagyon magasan jegyzett főkamera, azt lehet mondani, hogy a nappali környezetben derekasan helytáll. Nem mondom, hogy csúcsminőség, de ha azt nézem, hogy mennyibe kerül a telefon, ahhoz mérten ez a képminőség nappal teljesen vállalható. Hát az ultraszéles az már ott érződik, hogy a felbontás is kevés, meg a szenzorméret is kicsi, tehát ott azért vannak már képhibák, bizonytalanságok, elmosódások, összemosások, meg torzítások a széleken, de hogy mondjam, nagyjából azt hozza, amit ezektől a kameráktól elvárnánk. A kétszeres digitális zoom nappal használható, este már azért ott látszik, hogy mennyit próbál dolgozni az algoritmus több-kevesebb sikerrel, és egyébként is az esti felvételeknél, hát ott már azért kijön az, hogy a főkamera sem
a legnagyobb szenzort kapta meg, szóval az algoritmus jótékony segítségének hála lehet értékelhető képeket csinálni, de előfordul, hogy 10 képből csak 4 lesz jó, és a másik 6 meg mondjuk homályos lesz, vagy nem lesz jól eltalálva a fókusz, vagy a fényerősség, de összességében, mondjam, tehát hogy azt mondanám, hogy amire egy átlagember használja, arra valószínűleg egyébként elég. Videózni 4K30-ban tud, ez ugye főleg annak köszönhető, hogy tök jó hardware. Hát nyilván az ultraszélesen nem tudsz 4K30-as videót csinálni, mert maga a felbontás sem teszi lehetővé, tehát ott marad a Full HD. Viszont videózásnál is azt lehet mondani, hogy az OIS az egy ilyen közepes színvonalú, magának a videónak a minősége is inkább ez az ilyen elfogadható, de nem kiemelkedő, de hogyha ilyen rövidebb snitteket akarsz vele fölvenni, akkor igazából arra teljesen elég, de főleg nappal. Este a főkamera sem lesz túl acélos, az ultraszéles pedig teljesen felejtsük el, és nagyon hasonló egyébként az észrevételünk az előlapi kamerával is, amiben még portrémód is van, és egész ügyesen elszeparálja a hátteret, meg nem is nagyon rontja el a bőrtónusokat, de az is inkább nappal használható, este mind fotó, mind videó kapcsán, hát meglehetősen korlátozott lesz a minősége. Amit viszont nem néznék ki a telefonból, így ránézésre, hogy van benne egy 6500 mAh nagy akkumulátor, és amit pláne nem néznél ki belőle, hogy ugye elvileg 100 wattos töltésre is képes, de itt fontos megjegyezni, hogy ez csak a Xiaomi saját töltőfejével jön össze. Ha sima PD-vel használod, akkor ennél azért hát jóval kevesebb lesz, ilyen 50-60 wattig lehet feltornászni. Ettől függetlenül azt lehet mondani, hogy egy teljes töltés az alig több mint 3-4 óra, ami mindenképpen örömteli, és tényleg jól is bírja. Nem feltétlenül ez a legtakarékosabb hardware a piacon, ez a Dimensity 8500 Ultra, de egy ekkora akkumulátorral azért tényleg az van, hogy benne van a 1,5-2 napos üzemidő, és amikor tényleg töltened kell, és van egy jó képességű PD töltőd, akkor sem kell sokat várjál ahhoz, hogy a töltés megtörténjen. Ha pedig beruházol a Xiaomi saját töltőfejére, akkor még gyorsabban tudsz vele végezni. Szóval üzemidő és töltetőség szempontjából király. Nyilván az van, hogy ezen az árponton a vezeték nélküli töltést már hiába keressük benne, de szerintem ez egy megbocsájtható mínusz, mint ahogy a 2.0-ás Type-C is ugyanennek a budget vonalnak az áldozatául esett, de összességében az van, hogy ez ilyen szempontból rendben van. És ezzel gyakorlatilag szerintem érzitek, hogy egy olyan összegzés lesz itt a végén, amit relatív ritkán csinálunk itt ezen a csatornán, mert itt az a szokás, hogy általában hibákat keressük a termékekbe, és nem szoktuk feltétlenül megdicsérni a készülékeket, de a Poco X8 Pro az egy olyan telefon, hogy meg tudunk dicsérni, főleg azért, mert ennyi pénzért nagyon sokat kínál. Egyrészt az van, hogy ennyi pénzért ilyen erős hardvert máshol nem kapsz. Ehhez tartozik egy jó nagyméretű akkumulátor, egy jó tölthetőségi képességgel, tartozik hozzá egy tényleg rendben levő kijelző, és ahhoz képest, hogy ez egy jó árasított telefon, nem annyira durván van visszavágva a kamera képesség, mint ahogy az lehetett volna, tehát ebből a két olcsó szenzorból algoritmus segítségével kihozták a maximumot, és közben pedig azt érezzük, hogy a HyperOS az AI funkciókkal, meg az összekapcsolhatósági extrákkal, meg egyáltalán a terméktámogatás mértékével egy nagyon korrekt felület, ha kiszedett belőle a reklámokat, de ezt ugye jó esetben csak egyszer kell megtenni, és utána boldogan fogod tudni használni. Szóval ennyi pénzért ez a piac, hát azt mondhatjuk, hogy ez az egyik legjobb, ha nem a legjobb vétele, mert tényleg a fontos dolgokba hozza azt, amit elvársz egy telefontól, miközben nem fizeted rá ki a gatyádat, és cserébe kapsz egy nem különleges kialakítású, de egy teljesen korrekt, jó minőségű, kezelhető, gyors, erős, takarékos készüléket, és szerintem egy átlag embernek ennél többre általában nincsen szüksége, nem is beszélve azokról a kis extrákról, mint amilyen az infravörösport a tetején, vagy a 100 wattos töltetőség a saját töltőfejjel, vagy a magyar nyelven is kommunikálni képes AI rendszer. Szóval tényleg azt lehet mondani, hogy ez egy jól sikerült termék, és abszolút megérdemelten adtunk rá egyébként egy különösen ajánlott plecsnit, de itt ebben a videóban is azt tudom mondani, hogy aki ebben az árkategóriában keres telefont, az mindenképpen vessen egy pillantást a Poco X8 Pro-ra. Ha több pillantást vetnél rá, akkor van egy részletes tesztünk a Mobil Arénán, aminek a linkjét betettem ide a leírásba. Ha pedig úgy érzed, hogy ez egy hasznos tartalom volt, és valamiért még nem vagy feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség a körülöttem levő gombok megnyomásával, hogy ezt pótold. Ha pedig már feliratkozott állapotban nézed ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a belém fektetett bizalmat, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!